Legyen interjú. Jó, mehet. Nekem már néha a hajam ettől sok feszültségtől. Milyen sztárnak lenni? Nem tudom, mert még egy filmben sem játszottam. Most fogsz, te idióta. Szerinted milyen lesz sztárnak lenni? Jó, mert fogalmam sincs, elakad a szavát az érzés, de amit Ne állj hátra. Nincs hátat a kamerára. Igen. És ez a jobb profilom, szóval nem egy Józsó, szerinted több bukni fognak rád a csajok? hát remélhetőleg igen. Különösképp ezért vállaltam be ezt az egészet. Mert most szingli vagyok, és hát azért jól jönne már itt tavasz. Jön a szerelem, kéne már egy nő az életemben. Aki nem az anyukád. Így van, mert nem a nővér. Na hát pontosan. Húgom, hát szerencsém. Nekem azt mondja, nem kéne. Ja, gondolom, rohadt jó lett, inkább a félig belemozdultam. Józsó, Milyen riporternek lenne az ügyom? fantasztikus riporternek lenni. De most ő kérdez. Életem célja, hogy tudósítsam az embereket, ami történik a nagyvilágban. Ez az És élet azért egy célom. sikátorból jelentkezem. Igen, egy sikátorból. Egy jó riporter nem válogat a helyszínek közül. Igen. Mindent bevállal a sztoriát. És akkor most mit csinálunk? Ja, most Józsó, a riporter kérdez. Tessék, várjunk a kérdést. Most azt, hogy nekem Ja, én kérdezlek. Mondom, Igen. melyikünk a riporterben? Józsó, milyen karaktereket szeretnél a jövőben eljátszani? Hát inkább humorosabb karaktereket, mert leginkább a vígjátékos filmeket szeretem. Hát most elég távol áll tőlem, de megpróbálom ezt a